Tavaly össze a nagy média nyilvánosság előtt sétált be a szekszárdi rendőrkapitányságra Bomba Gábor, hogy feljelentést tegyen az épülő úszoda ügyében. Azt mondta, szerintük hütlen kezelés történt a kivitelezés során. A nyomozást végül néhány napja lezárta a rendőrség. Ezzel kapcsolatban megkerestük az Éjjel Szekszárd frakció vezetőjét, aki válaszlevelében, amivel kapcsolatban megtiltott, hogy részleteket közöljünk belőle, majd a Facebookon nyilvános bejegyzésként megosztotta a teljes levelezést. Azt állította, a rendőrségi vizsgálat azért ért véget, mert mint Bomba Gábor fogalmazott, még nem fejeződött be a beruházás, és a felek még nem számoltak el egymással, ezért a nyomozó hatóság jelenleg nem tudta megállapítani, hogy mennyi kár érte az önkormányzatot. Csak hogy csütörtökön a szekszárdi polgármesteri hivatal közleményt adott ki, amiben cáfolták az Éjjel Szekszárd frakció vezetőjének állítását. Azt írják, Bomba Gábor félrevezeti az embereket, mert a nyomozás az ő állításával szemben azért ért véget, mert a rendőrség nem találta feljelentésben állítottakra bizonyítékot. A hivatal közleménye így fogalmaz egészen pontosan. A büntetőeljárás során beszerzett adatok nem támasztják alá a feljelentésben elkövetettként megjelölt bűncselekmények megvalósulását, és nem vetik fel más bűncselekmény elkövetésének gyanúját sem. A polgármesteri hivatal közleménye arról is ír, hogy az úszoda beruházás végveszélybe került, mert a Bomba Gábor vezette Éjjel Szekszárd által kinevezett sportközpont igazgató, Malomsoki Krisztián nem hajlandó kifizetni egy részszámlát a kivitelezőnek, annak ellenére, hogy az elvégzett munkát már egy műszaki ellenőr is átvette. Az ügyre Malomsoki Krisztián a Szekszárdi Sportközpont Facebook oldalán egy nyilvános bejegyzésben reagált. Mások mellett azt írta, idézem, jogi auditot kértem, vagyis egy olyan jogi állásfoglalást, ami feltárja, jelen esetben milyen jogi lehetőségeink vannak, milyen garanciákat lehet kérni a kivitelezőtől arra vonatkozóan, hogy maradéktalanul és hibátlanul elvégezze a szükséges munkálatokat.